Sziasztok, én Tibi vagyok. Sziasztok, én meg Attila. Na, kezdődhet? Kezdődhet. Fly, várjál. Fúha, Freddyre menjünk, vagy a... Menjünk Freddyre. Én is megyek. Nem, neked nem kell majd én. Oké. Én vagyok a admin. Mi a... Dok. Szólok, hogy nagyon fosi lesz. Izgulok, gyerekek. Fisi fosi lesz. Vagy nem... Csumába. Várjátok. Statte. Itt vagy. A befosó, a befostál. Jó. Na itt nem. Na gyerekek. Ma a Robloxon fogunk játszani. Robloxon fogunk játszani Freddyékkel. A Freddy pizzázójával fogunk játszani, ami megint egy horrorjáték. Miért második horror játékon? Hát a 99 nap, ugye, amit nagyon szeretünk játszani. De most mondtuk, hogy kipróbáljuk ezt is. Kipróbáljuk ezt is, de majd lehet, hogy a következő videóban majd 99 napot Vagy ezt fogunk folytatjuk. játszani. Vagy ezt folytatjuk, hogyha nem szarok be. Hát nem szarra, ugye? Uha, na picit érzékeny. De amúgy mehet. Még nem tudtuk be. Bocsi, ez nem lag amúgy, hanem Megvársz? így mozog a kamera. Ennek annyi az a lényeg, hogy Hol vagy? mászkál. Nem tudom, hogy nem szalva. Na, itt van... tudok ugrani. Nem baj, én is tudok. Itt van Freddy. Azt a csirkét majd írjátok meg, ez kicsoda. Chicken, vagy nem tudom. Nem tudom, hát ezért írják Meg a nyuszit is írjátok meg, amúgy nyuszi. Jó, akkor kicsit a kérésére. Nyuszit, nekem meg a csirkét. Fognak látom. Itt van ez a szép. Mert nekem meg kéne keresni még mást is. Jó, ez be van zárva. Aha. Ne baj. Na, itt van, megtaláltam. Jó? Jó, itt leszünk. Nálad is mozognak ott a bábuk? Hol? Én nem látom. Hát menjél oda izéhez. Igen. Nem, úgy kell. Hogy kell innen kilépni. Hogy kell kilépni? Na, ez az. Ja, meg van. Onnan nézzük meg az őket. Várjál. Csikkara a gyerekek. Akkor azt lecsuktuk, ezt még nem csukjuk le. Picit bászkálni kell. Jaj, ne, ez elhúzta a függöny. Sorry. Ezzel valami baj van, sorry. Onnan írva. Bibi szerintem gyerekek. Gyere gyorsan, Tibi. Nem, valakinek figyelni is kéne. Én azt szállom, hogy Menj már be. Menj be. egy kamerát nem látom. Egy kamerát nem lesz. Jó, nekem a Freddy-s kamera kell. Freddy nagyon csúnyán néz rám. Az fix. Freddy nagyon csúnyán néz. Ez nagyon baj. Hát ott van Freddy. Én nézem a csapatot, tudom, nézzél valaki máshol a kamerát. Hol? Mit tudom, valahol. Hát ugyanazt tudom nézni. Ugyanazt nézed. Úgy bazd valaki feljöttem. Amikor így tudod nézegetni. Hát itt semmi nincs. Az a baj, hogy ilyen szaggatott vonalra tudjuk látni, szóval így. Hát mert a Freddy a szóró játék. Hát jó, de lehet. Ugaz. Freddy? Gyerekek, Nem mozdult el, Freddy. Gyerekek. Nehogy éjszaka hozzátok menjen, Freddy. Fú, te! Izét akarom még megnézni. Nyitottad az ajtó? Hogy mentél tényleg ki? Én nem mentem ki.
Ja, és csak hogy én ülök székboszt. Valakinek muszáj, gyerekek. Az a jó, hogy nincs így lámpám. Megnézem a videókat. Mondom. Sziasztok! Egyre korább. Amúgy, ha akartok velünk játszani, akkor dupli a nevem a játékból úgy. Nekem meg Ati 77. Szóval nyugodtan befriendelhettek mind a kettőnket. Majd Ránk visszafrendelünk, írhattok. nyugi. Fogom messengeretek. Ránk is írhattok, hogyha van messengeretek. Először Robloxon írjatok ránk, mert privátba tudjátok megadni a nevünket messengeren. Ja. Tudod ki a faszom. És tovább énekelni. Aha, az ő énekelés. Hát illetve nyugodtan mehetsz el oda. Gyere, akkor gyorsan. Gyere. Gyere, meg itt kapó. Megnézzük. Én Freddy tovább. A izé mozog, tudjátok, az a kutya vagy mi, azt a kampó a keze. Az járkál valahol. Aha, a Fox. Az egy Foxy. Foxy, az a neve? Igen. Nem tudom, hogy megírjátok, hogyha Gyerekek, valaki hogyha játszik. rosszul tudom a nevét, akkor írjátok meg kommentbe, hogy mi a neve. Pontosan. Én egyik kamerán se látom. Elmegy a csirke. Csirke ott elment, szemem láttára. Gyerekek, nincs ott a csirke, lehet, hogy hozzánk jött, A vagy hozzánk. szemem láttára elment onnan. Jössz? Gyerekek, hogyha meghalunk, akkor még lehet, hogy újra éledünk. Szóval Nem, azt szerintem ki kell lépni, nem tudom mikor. Ott megy a csirke. hol? Asszaloknál ment. Jó, én visszamegyek. Megnézem még egyszer a kis... Nagy gond van nálam. Bocsánat, gyerekek, csak egy kicsit allergiás vagyok. Akkor majdnem mindenki az. Allergiás vagyok ezekre. Amúgy ezt nem értem ebből a játékba, vagy ebből az egész gyerekmesébe, hogy itt miért nem tudtak világítást tenni a plafonra. Hát például nem tudom. Jó, menjünk. Szerintem nem Foxy, vagy mi annak a neve. Az Foxy. Mert ugye angolul a róka az Fox. És hogy egy kicsit cukibb legyen, de ijesztőbb lett. Jaj, bazd meg! Gyere be. Ott áll egy nyuszi. Hol? Az meg ez jön felém. Gyere, Tibi, gyorsan! Nem látok. Gyere, bent vagy? Gyere gyorsan! De nem látok. Láttuk az orrom elése. Itt van Freddy. Előttem. Azt a rohadt. Jó, Attika. Jó, én is meghaltam, gyerekek. Te is. Igen, engem Freddy ölt meg. Téged, Tibi, ki ölt meg? Hát nem tudom. Szerintem ez. Igen, a nyuszi engem meg Freddy. Han újra élettünk, jó. Gyerekek, újraélettünk, szóval még lehet, hogy még lesz vagy két. Ja, nem újra élettünk, ez a kamera volt, csak úgy te is meghaltál ezért. Fly. Rájomtál te is oda? Te is rájomtál.
Szóval gyerekek, mind a ketten meghaltunk. De nem baj, nem baj, nem baj. Egy percet, nem baj, gyerekek. Hallod, akkor, de nem még azt, hogy nem láttam, hogy oda ment az asztalhoz. Utána megyek közelebb, az egy nyuszi, azt jött felém. De én nem... Gyerekek, én majd hogy hívják? Aki bent lesz karácsony este, szenteste a Robloxba, annak adok 1 billiót. De mibe? Gova Gardenbe. Ha valaki Gova Gardenezik, akkor jöjjön, meg fogok neki adni... Na, itt odajövök Foxyhoz, hogy Fogok ilyen. adni neki egy sima utolsó növény. Na, mert lehet, hogy már csomó embernek megmondja, hogy erről ne is beszéljünk. Akkor nem. De azt tudni, hogy karácsony este akkor friend lesz, és befriendel, annak adok 1 billiót. Itt menj a kamerás szobába. Nem kell fekni. De gyerekek, amúgy tényleg itt megállt az ajtóba Freddy. Ez nem baj. Foxy már megint nincs itt a helyén, szóval rossz is van. Foxy? Igen. Ja, nem, mert ő valami probléma történt, azt azért el van takarva, oda van írva, hogy sorry. Sorry, oda van írva. De úgy tudom, gyerekek, hogyha még vége van a játéknak, akkor mert még Tibivel megnézzük, hogy a szereplőket. És lehet, de nem biztos, hogy jövőre, január, nem tudom mikor, mert lehet, hogy együtt megnézzük Tibivel a Freddy Fazbear első részében, nem tudom hány része van, de megnézzük. Ez 2. 1. Szerintem egy része van a... Gyerekek, írjátok meg, hogy Freddy-vel. melyik részé, hogyha van is része, több része, akkor írjátok meg, hogy Én nem tudom, én nem szoktam ilyen Freddy-s játékot. melyiket nézzük meg. Meg én azt is megmondanám, vagy ezt meg Tibivel megbeszéljük, hogy lehet, hogy mi majd game-es játékot is fogunk játszani. Azt szerintem olyan nem biztos, de lehet, hogy lesz olyan. Szerintem nem lesz. De majd meglátjuk. Itt fogok egész végig játszani. Tibi, kell beengedni? Hova? Azt tudom, hol vagy. Engem nem kérek a kamerám sejle. Hát én nem vagyok ott. Mind a két ajtóban. Én feljöttem a színpadra. Sziasztok, én egy új szereplő vagyok a Freddybe. Jaj, gyerek. Na már. De nézzük, hát játszál. Nem vagy. A játékban én a futás hiányolom. Látjuk Tibit, ahogy itt van, és ja. Lehet, hogy én is oda megyek hozzá. Ne, gyere, te kamerát figyeld. Jó, a színpadon nem menj oda izéhez. Egyik bábúhoz se. Mert engem megevett. Azt nem fog. De megevett. Fogta és így lenyelt a... Na, Attila, jövök. Gyere. Azban én meg vagyok halva. A nyuszi eltűnt.
Itt fekszik a földön. Jó, most megy a csirke. Most megy a csirke. És Freddy van. Freddy mindjárt jön. Fú, de ijesztő ez a szoba. Fú. Inkább minden. Fogadjunk, kinyitom az ajtót. Ne. Nem, Chicken itt van a izénél. Nem tudom, a Chicken, úgy hívom. Itt van az asztaloknál. De gyerekek, én szerintem Chickennek hívják, de hogyha... Na hát, ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok. Na, itt van egy izé, csak szólok. Itt mellett. Dehogy is, nincs vége a videónak. De hogy nem. Na, sziasztok srácok, ennyi lett volna ez a videó. Ha akartok több részt, lájkoljátok, csapatba. Sziasztok!